Hú, de jó vagy. Na de azt mondtad, hogy lábkezé veszitek. Igen, De ez a tekerésművelet, és akkor... az még egy személyes. Ez egy személyes. Majd a húzás. Na, gyere, Bébi. Gyerünk. Hideg! Azért tart egy fél óráig, mert közben röhögünk. Nálad! És nyomja a halut. Amúgy olyan jó kijön. Ezt nem bírom. Jáncsi direkt olyan borszondott. De nekem tetszik. Főleg a lábam is. Az se rossz. De ne hajolj rá fejjel. Orban meg, úgyhogy ez nem lesz egy nagyon jó élmény. Na. De én nem tudok biztosan tartani. Húzod. Nekem már fájdalmaim vannak, Nem jössz lábközé? Hát egy ilyen ajánlatot. Szószáltunk. Igen. Holnap reggel Félreérthető a De jelenet. én már szeretnék inni Na, egy én pohár megfogom az alan. bort. Kupán ne vág magad. Neked már, jó? Jó, szorítom. Közben előbb kell, hogy... Jó lesz. Na jó, én itt adtam föl. Ne add már fel, nézd meg, már sikerült. Most ti bontsatok el. Nem, ő férfi.